mindenkinek, igen. Most már azért estét, tehát ez egy újabb Sound Arena Talk Show. Én vagyok a Szebeko Junior. Én pedig a Maniac, és egy órán keresztül beszélgetni fogunk. Pontosan. Hát egy elég pörgős héten vagyunk túl, és én azért megpróbáltam ebből a pörgésből egy kicsit kimaradni, mert ennek a pörgésnek volt egy olyan része, amiből így jobbnak láttam kimaradni, nem tudom, kitalálod-e, hogy ez melyik része az elmúlt hét napnak. Ja, gondolom, a vasárnap. Igen, és aminek a következtében azt a döntést hoztam, hogy így egy pár napig én kivonom magam a Facebook hírfolyam, akár szándékos, akár véletlenszerű megnyitásából, mert emberundorom lett. És ha csak így érintőlegesen is, de úgy gondoltam, hogy erre egy picikét mindenképp szeretnék erről beszélni, mert nagyon durva, ami megy. Most anélkül, hogy mélyebben belemennénk a politikába, amire egyébként semmi szükség nincsen. És nem is fogunk, mert tényleg szükségtelen. Nem értem ezt a nagyfokú, úgymond egymás iránti gyűlöletet. Most teljesen mindegy, hogy ki, hova, meg merre, de az a szenny, ami a hírfolyamból elkezdett tömleni az emberre. Én azt nem fogtam fel épésszel, és kiborultam. Teljesen mindegy, hogy mi lett volna egy választás végkimenetele. Pártfogultság nélkül egy részét talán megértem, de... Persze, ez rendben is van, de az, hogy minden indok nélkül olyan... Tehát így kedvem lett volna jelentgetni az összes ilyen posztot, ami ezzel kapcsolatos, és kiverte nálam a biztosítékot, de... Nem tudom, meg én hányat jelentgettem. Akkor te ezek szerint megtetted helyettem. Én meg. Az a baj, hogy olyan oldalaknak láttam a posztjait egy-egy irányba annyira pártfogultan, hogy az már tényleg súrolt a jelentésnél a gyűlöletbeszéd fokozatot. Igen. És igen. Olyan oldalak, amiknek elvileg pártatlannak kéne lenniük, mert csak egy információs oldal egy adott kerületnek. De annyira egy irányba húzott, és minden poszt arról szólt, hogy kinek a kiét, és nem. Na ez az, amit képtelen vagyok megérteni. Tehát ha mi, mint Sound Arena, kibírjuk politizálás nélkül a műsorban, akkor miért nem képes ezt egy egyébként közérdekű, vagy bármilyen ilyen érdeklődési körnek az oldalhoz megtenni? Azért gondolkodtam ezen sokat, hogy most egyáltalán magát a követést levegyem, vagy mit csináljak ezzel az adott oldallal, mert arra nekem légy, csak arra használtam, hogy tudjam, hogy mi zajlik a kerületben, hogyha valami esemény történik, sejtem, akkor azért melyik képbe legyek. Hát, oldal vagy oldal családnak a marha egyszerű, hiszen tudod, melyik kerületről beszélek. Igen, de gondolom, hogy ez az ilyen kerületi franchise oldal, vagy nem tudom, hogy nevezzem nem ezt. Nem tudom, mennyire franchise oldal, információt közlő oldal lényegében, tehát hogyha valami baleset van, azt tudósítják, ha valami és ennek olyasmi információt, lomtalanítás lesz, azt közlik. És ennek megvan a haszna minden napokban. Meg hogyha trafipax van, azt ugye közlik, hogy hol, mikor, meg mennyiért fognak mérni. És hát ugye emiatt a szolgáltatás miatt én úgy gondoltam, hogy követem azt az oldalt. De hát itt a választás előtt mindenféle fake news áradat, majd utána még jobban, és így azt mondtam nem, és tényleg levettem a követést róla, nem érdekel, inkább megyek és figyelek én a dolgokra, hogy mi van körülöttem, mint hogy most ezt kell állandóan olvasgatnom. Igen, és tehát tényleg ez már bőven túlmutat a magánszemélyek posztjaim, mert eleinte meg tudod azt tenni, hogy hát leiratkozol valakiről, vagy ugye van ez az új keletű 30 napos szundi funkció, ami egy nagyon hasznos dolog, főleg itt választási ugye... időszakban, előtte két hét, utána két hét, hello. Igen, meg ugye Náksi Attilánál is láttuk posztba, hogy ő is nagyon szereti ezt a funkciót, főleg most ebben az időszakban. És lehet, hogy tudott valamit. Igen, de mondom, tehát valamilyen szinten szükséges volt, mert tényleg csak erről szólt kb. Az elmúlt hét a közösségi médián. Amivel még mindig nem lett volna semmi gond, de az a baj, hogy ilyen mennyiségben, ha ömlik a szenny, azt már nem tudod egyszerű leiratkozásokkal meg szundikkal elrejteni, és képtelen voltam másképp kezelni, mint az, hogy jó, akkor én megyek el a hegytől, ha a hegy nem megy el tőlem. Nem tudom, én azért eddig nem vetemettem erre, hogy teljesen eltűnjek a közösségi médiáról, meg nem is nagyon akarnék. Tehát, baj egyébként, hogy így döntöttem, mert ugye ott vannak a kis Facebook csoportjaim, ahol viszont belső információ áramlás van, és azt a Messengerből ugye nem érem el. Hát ráadásul ugye több aktuális is van jelenleg, amiben jó lenne egy kicsit eszmét cserélni, tehát ebből a szempontból én nem örültem, hogy te így döntöttél, de ez az én egyéni szociális véleményem.
lassan most már egyébként nagyon remélem, hogy elfogynak ezek a dolgok legalább az üzenőfalról. Én megkezdtem egyébként a leiratkozásokat, úgyhogy lehet, hogy az úgy elég lesz, miután majd visszatér. Egyszerűen ott tartunk a világban, hogy nem lehet Facebook profil nélkül létezni, mert kimaradsz, lemaradsz, tehát akár a saját társaságodat illetően is. Szörnyű. Ráadásul, hogyha most belegondolunk, hogy ugye most, ami zajlik Facebook botrány, annak ugye milyen következményei vannak, meg hogy konkrétan, tehát az előtted lévő telefon úgy lehallgat, mint a húzat, hogyha megy rajta az alkalmazás. És, ha nem. És én magam is egyébként már többször észrevettem, hogy mondjuk valamilyen társaságban legyen az munkahely, vagy bárhol beszélgetek egy adott dologról, és akkor hirtelen egyszer csak olyan jellegű reklámok jelennek meg. Vagy pont az adott termék, amiről beszélek. És ez egy időben mondom, hát ez nagyon érdekes, hogy állandóan ez fordul elő, de hát végül is mondom, hogy olyan termékről beszélek, amit alapból követek, tehát esélyes. De most, hogy tényleg ugye ez a fő botrány, hogy ugye lényegében nem is tudom, hogy teljesen belette ismerve, vagy elnézést lett kérve, de ez a helyzet, hogy... Egy ideig ugye ráfoghatod arra, hogy hát vonatkozó Google kereséseket végeztél, és hát az eszközök. De olyan eszközökről, meg olyan dolgokról beszélek, ami nem írtam be, nem csináltam vele semmit, hanem tényleg csak only párbeszéd formájában került elő. Tehát írásos témába. Párbeszéd? Nem, beszéd. Ah, vagy úgy. Tehát ez mert már, ugye az alkalmazás újabb szint. Az alkalmazás feltelepítésével te elfogadsz minden szart, hogy mit követel tőled. A fényképek megosztása, videó, mikrofon, csak azt nem tudtad, hogy ennek ilyen hátulütője is lehet. Hát ennek egyébként ez az ára. Tehát, hogyha ezekhez hozzáférést adsz, ez valahol biztos vagyok benne, hogy apró betűvel le van írva, de te ezt nem fogod elolvasni. Persze. És ugye ugyanez érvényes a különböző játékokra is a telefonon, tehát az androidos játékok, amiknek egyébként semmi lényege, annyi, hogy ugye állandóan földobálja neked a reklámokat, mert hát ugye ebből él, meg ez az a fő célja. Meg ki tudja, hogy egyébként milyen adatokat engedtél meg neki megosztani. És a nyilvános profil, mi egymás, és akkor onnantól kezdve az adataid, az már szevasz. A legtöbb felhasználó el se gondolkozik azon, hogy egy-egy alkalmazás miért kér ehhez meg ehhez felhasználási engedélyt. Tehát, hogy mondjuk egy játék... ha csak nem gondolod bele. Nekem azért gyanús szokott lenni. Tehát miért kér a telefonkönyvedhez például hozzáférést, vagy a mikrofonhoz? Igen, én alapból nem vagyok az a nagy telepítgetős, úristen, most mindent kipróbálok ember, és akkor tele van a telefonom játékokkal, egy-kettő van, de az is biztos forrásból származó játék. És korábban, amikor még tényleg nézegettem mindenféle appot, hogy most úristen, valami képszerkesztőt hadd nézzek meg mit tudom én, néha azért gyanús volt, amikor teljesen nem témába vágó engedélyt kért. És egyébként egy csomó alkalmazást úgy is tudsz használni, hogy ezeket az engedélyeket nem adod meg. Android 6.0 óta ugye külön-külön tudod ezeket az engedélyeket kiosztani, vagy visszavonni. És én rengetegszer használtam úgy applikációt, hogy nem volt megadva minden, sőt, volt, hogy semmit nem fogadtam el. Én nagyjából abban az érában érkeztem egyébként az Android felhasználók táborába, amikor megjelent az a verziói operációs rendszer, amikortól ezt már lehetett használni, és nagyon örültem, hogy már egy... Hát ez nagyon sok mindent eldöntött annak idején, illetve nagyon sok mindent befolyásolt. De, mint látjuk, a rendszer még így sem teljes. És soha nem lesz az, ezt bizton állíthatom. Nem tudom, csak ugye már alapból annyira beépült az emberek hétköznapjaiba, ahogy a példa is mutatja, hogy... Tényleg ott van az életünk, tehát a társasági életünket ott szervezzük a Facebookon. És nem lehet emiatt ránk haragudni, ugyanakkor vállaljuk, hogy tényleg az az ára, hogy ez mindenhol hogy ott van valahol. Hogy így széthúzzák az ánuszodat, és úgy néznek bele, ahogy akarnak. Tehát lényegében... Hát igen. Ennyi erővel a pucéran is állhatnál kamera elé, mert ugye, még úgyis kevesebbet mutatsz, mint amit a Facebookon tudnak rólad. Hát nem. De azért ne tedd meg. Durva, na ez a kettős mérce. Hello, no name, üdv a műsorban. Áhoj. Úgyhogy szép új világot élünk, szép nélkül. Igen. Úgyhogy valamilyen szinten megértem azt, hogy ugye elrejtetted magad, meg nem tudom, rengeteg ember szokta a Facebook profilján úgy kezelni, hogy tényleg a legminimálisabb dolgok vannak rajta, oszt meg, én sem vagyok a nagy megosztogató, azt tudjuk jól. De muszáj használni. Muszáj használni, és éppen rengeteg dolog miatt muszáj. És éppen emiatt nem is tud végleges lenni a döntésem. A másik az, hogy tényleg egy olyan világban vagyunk, hogy egyre nehezebben tudna a helyett alternatíva lenni. Tehát egy ilyen átfogó, szervező funkciókkal ellátott platformból
csinálhatsz te még egyet, csak az ugyanaz, ugyanannak meg nincs értelme még hát egyszer megalkotni. Hát ugyanez volt a Google Plusnak is a hátránya, mert ugye mindenki reménykedett benne, hogy ó, hát végül is, ha egy olyan platform csinál egy ilyen közösségi oldalt, amelyik ugye kezeli a YouTube-ot, meg mindent, hát akkor végül is minden egy helyen lesz, és úristen, de jó. Mindannyian vártuk, ugye megérkeztek az első gólyák, akik ugye fölregisztrálhattak, körülnézhettek, én is még viszonylag a korai stádiumban kaptam hozzáférést, mert ugye erre föl lehetett iratkozni, hogy szeretnéd kipróbálni. Kipróbáltam, és így meh. És azóta sem nagyon találkoztam élő emberrel, aki aktívan használná, és azt mondja, hogy én ezt így plusz egyezem. Mert így maradtunk a like-nál, kedvelésnél, ilyeneknél, és te nem is az, hogy valaki ezt használ, tehát nem, hogy, nem, ugye, nem. Próbáltak ugye a Facebook sémája fölé szerint nőni, meg hát ugye ígéretes is volt, ugye az előzetes információk alapján, hát ezt tudsz, ott lesz a Hangouts, beszarsz, csoportos videóbeszélgetés, ki ne akarna ilyet. Aztán ugye elsiklott és mindenki ott fölötte. Van a mai napig, csak minek, kinek. Igen. Mert tényleg nem találkoztam hát olyan még éve. Annó ugye a Boros Lajos használt Hangouts-t, és minden csütörtökönként volt, tartott egy ilyen össznépi beszélgetést, amit lehetett nézni. Tehát az jó volt, de még ennek ellenére se terjedt el annyira, hogy mondjuk ebből valaki rendszert tudott volna csinálni. Ez úgy tud elterjedni, hogy hát gyakorlatilag ma már minden az ilyen véleményvezérek sok minden a véleményvezérek kezében van, és hogyha mondjuk egy meghatározott személyiség így kitalálja, hogy mától kezdve ő csak a Hangouts-on fog kommunikálni a rajongóival, akkor a rajongói táborának a nagy része oda fog menni, és használni fogja a Hangouts-ot, amíg rajong. Nem feltétlenül mondanám azt. Miért? Tehát azért egy platformváltás az rengeteg feladással jár. Tehát biztos, hogy lesznek olyanok, akik azt mondják, hogy jó, hát oda már nem. Tehát nem éri meg. Tehát ugyanez a YouTube-Twitch kérdés is. Tehát, igen, és ezzel akartam egyébként folytatni. Tehát, hogyha mit tudom én, azt mondja egy Deadmau5, aki egyébként tényleg bármit megtehet most már a világon, hogy ő ténylegesen csak a Twitch streamjein lesz elérhető, akkor lesz olyan, aki azt mondja, hogy jó, felregisztrál, mert neki megér annyit a rajongás, hogy itt tartsa a kapcsolatot az imádott a tárgyával, és valaki meg arra se fogja venni a fáradtságot, hogy regisztráljon, mert egyébként mondjuk hozzászólt előtte a, nem tudom, a YouTube csatornáján, de hát volt Google fiók, jó, mondjuk ő abból a szempontból rossz példa, mert ő ugye alapból twitchezik, tehát igen, de mondjuk, ha egy ilyen helyzet adódna, hogy mondjuk letörli valaki a YouTube csatornáját, és most csak Twitchen lesz elérhető, ezért meg ezért, teljesen mindegy, hogy miért. Tehát egy ilyen platformváltás... Hát magyar viszonylatból azért van egy eléggé kézzelfogható példa. Ugye ott vannak a deviáros srácok. Ők nekik ugye kényelmi szempontból, meg rengeteg tök jó értető okból az volt az egyik fontos döntése, hogy ugye javarészt áttértek a Twitchre, és itt streamelnek reggelenként, délután, esténként, ahogy éppen játszanak különböző játékokkal. Feláldozva azt, hogy ellenben a YouTube csatornára kevesebb tartalom fog készülni. Mert hát ugye, ha egész nap játszol élőben közönségnek, akkor végül is van arra ideje, hogy összevágjon egy anyagot hát YouTube-ra. Hát nem. Inkább ugye áttöltögetik oda is a teljes streameket, esetenként valami válogatás fölkerül, vagy tényleg olyan kisebb játékokból csinálnak sorozatot, amit ugye csak arra külön vágott formában készítenek. És hát ugye minek okán a YouTube csatornájuk az már bőven 500 000 követő felett van. A Twitch csatornájuk meg még nem jár ott. Ez azt szemléltető, ugye nem olyan sok ember próbál ugye ebben az irányban elmozdulni még nézőként se. Igen, viszont ugye tényleg csak azt tudják csinálni, amit egyfelől az ő szívük diktál, másfelől amire látják, hogy aktív igény van. Tehát ugyanúgy mi is azt látjuk, hogy a beszédes tartalmakra több szükség van, illetve több embert lehet vele megszólítani. Hát meg attól függ, hogy miről vagy kivel beszélsz. Tehát lehet, hogyha tényleg minden nap csak mi beszélnénk teljesen hétköznapi dolgainkról, az a kutyát nem érdekelni, mint ahogy szerintem egy idő után engem sem érdekel. De hogyha tényleg afelé visszük ugye mi is a talkshow-t, hogy ugye próbálunk nyitni
különböző témák iránt, ugye volt már tengeri malacos műsorunk, itt volt nálunk ugye Macukei. Igen, volt zenészes műsorunk. Zenészes műsorunk Gáborral. Természetesen, és beszélgettünk telefonon, élménybeszámolót Náksi Attilával, tehát ha ebben az irányban megyünk mi is tovább, és hát ugye tervezünk ebben az irányban tovább menni, akkor ugye lehet érdemben olyan tartalmat csinálni, amiért mondjuk egyesek átnéznek a Twitch-re. Meg egyéb tartalmakkal is próbálunk majd készülni, de még nem teszünk ígéreteket, mert még nem tartunk ott. Nem, hát most, ahogy a jó magyar mondja, a brainstorming session-ök hegyekben várhatóak egyébként a következő hetekben. Hát mindig szoktak ilyenek lenni. Igen. Összerakjuk, amink van, és a végén kisütünk valamit nektek. Meg hát ugye, tehát ha már itt tartunk ezzel a Twitch-YouTube párhuzammal, nem véletlenül mi se itt a Twitch-en próbálunk talkshow tartalmat gyártani, mert egy az, hogy ez egy olyan platform, ami támogatja azt, hogy mondjuk, hogy közösséget kiépíts. Vagy van egy nagyon jó kezelhető chat rendszere, ami hát egy az, hogy látványosan beépíthető akár magába a közvetítésbe is, tök könnyen kezelhető, nem olyan, mint mondjuk a YouTube-é, ahol ugye önmagában a Google fiókoddal vagy ott, és hát ugye nem mindenki szereti használni a teljes polgári nevét arra, hogy mondjuk akárhova bármilyen kommentet hozzáfűzzön. Ez így van viszont, hogyha kiépítesz egy márkának egy csatornát, akkor azzal, hát lényegében a kommenteket egy Google Plus fiókkal írod, csak az a márka nevedhez fog tartozni, és nem a sajátodhoz, ha ugye így állítod be. Jó, de lényeg, de nem akar az ember mindig azzal hozzászólni bárhova. De jóval szövevényesebb egyébként. Ha a Google fiókodban mondjuk hozzátársítasz egy képet is magadról, mit tudom én, az ugye automatikusan megjelenik, és hát egy az, hogy a kutya nem kíváncsi rá, meg én sem vagyok benne biztos, hogy akarom látni, hogy, vagy akarom azt, hogy más lássa az én profilomat. Jóval bonyolultabb ennek a felépítése. Tehát a Google arra épül, minden mindennel összefüggésben van, és ez jól van így. Meg ugye, hogyha nem feltétlenül. Ugye a chaten ott is azt hiszem rákattintasz az ember nevére, akkor ugye rámész a saját YouTube csatornájára, vagy a Google Plus fiókjára, és mit tudod, tehát minden infót ott megtalálsz. Az egész olyan... E-mail címtől kezdve minden. Ha bár itt a Twitch-en szerintem be lehet úgy állítani, hogy ne jelenjen meg az e-mail cím, egy számodra kedves nevet választhatsz. Én igazából azt mondom, hogy a YouTube tapasztalatai, YouTube használati tapasztalat, használati és üzemeltetési tapasztalataiból merít. Most, hogy harmadjára nekifutottam, sikerült mondani. Lehet. Tehát ezzel egy felhasználó barátabb, közvetlenebb, emberközelibb rendszert épít ki. És egyébként nem is véletlen az, hogy szeretjük. Igen, mondjuk elsősorban hogy a gamingre találták ki, hogy gaminges tartalom. Hát onnan indult. Legyen közvetítve. Mi sem zárkózunk el ettől, hogy valaha a jövőben talán ilyen is lesz, legalábbis én részemről biztos nem. Természetesen, hogy nem. De ugyanakkor... De mondjuk normál esetben ugye az szokott lenni, hogy ugye azzal kezdi az ember, és aztán utána kezd el beszélgetni. Igen, de látszik az, hogy a Twitch-es közösség is nyit mindenféle témák felé, tehát vannak ugye olyan lemezlovasok, akik élő szetteket tolnak Twitch-en, vannak olyan producerek, akik a zeneszerkesztési munkálataikat élőben közvetítik a Twitch-en. De az is sok oldalú, tehát egyébként nem tudom mennyire tudtad, de ő önmagában gaminget is streamel. Igen. Tehát PUBG-zik, amikor úgy kedven tartja, és akkor úgy mindenki azt nézi, hogy igen. Mit csinál. Tehát ő aztán streamerként végképp sok oldalú. És hát valamilyen szinten azért ez a jó, mert minél több tartalmat adsz, annál több olyan ember van, aki mondjuk valamilyen szempontból rád néz. Jó, lehet, hogy nekünk is vannak emberek, akik nem kíváncsiak a zenés tartalmunkra. Ellenben a beszélgetésünket szívesen hallgatják. Nekik találtuk ki ugye a talkshow-t. Így van, de van a fordítottja is, aki mondjuk azt szereti, amikor mondjuk zenélünk, és minél több új zenét bemutatunk, vagy műfajokat az extrásainak köszönhetően. Ők például arra nem kíváncsiak, hogy mondjuk közötte negyed órákat pofázunk. Igen, tehát ezért szeretem azt, hogy mi megmaradunk sok oldalúnak, csak időnként máshol helyezzük a hangsúlyt. És ugye ez volt akkor is, amikor kitaláltuk a Sound Arena Talk Show-t, az említett okokból kifolyólag, és mindezek mellett ugye még ott vannak a challenges videók, a teljesen random tartalmak, vlogok, amikor úgy van. Így van. Akkor utóbbi időben nyitottunk a sebesség felé a Speed Arena sorozattal, amivel ugye házigokert versenyt akarunk...
amifelé mindig is nyitottunk egyébként, gyártani, de idén csak végre most már végre technikailag is úgy állunk, hogy valamilyen szinten megoldható, ha nem is élőben közvetítve, mert hát azért az, ahhoz egy komplet stáb kell. De igen, nem zárunk ki semmit, maradjunk ennyiben. Tehát aki mondjuk ismer már régebb óta minket, már nem egyszer megfordult a fejünkbe, hogy mondjuk gokkárt pályáról jó lenne egy élő közvetítés. Ehhez mondjuk egyrészt, hogy találni kell egy olyan gokkárt pályát, ami hajlandó erre. Találni kell egy olyan gokkárt pályát, ahol van kiépített internet és használható is erre a célra. Vagy ugye nekünk olyan internet hozzáférést szerezni, ami mondjuk mobil, és lehet használni akár streamekre is. Továbbá ugye olyan embereket, akik kameráznak, akkor a kamerarendszert úgy megoldani, hogy azért valamilyen szinten az egész pálya belátható legyen. De ez egy néhány fő stáb nélkül kivitelezhetetlen. Igen, de... és akkor még mindig ott van az, hogy mondjuk az a rendszer nincs meg feltétlenül, amivel meg lehet oldani azt, hogy mondjuk ugye sisakkamerát bekapcsoljunk, mert ugye az wireless technológia. Hát, tehát ha nagyon utána akarnánk járni, és lenne egy olyan Paks 2 gépünk, ami mindent elfuttat, ami nekünk még megszületett. A 3-as is kevés lett. Nem tartom kivitelezhetetlennek, de ahhoz, hogy tényleg olyan minőségben kelljen, az profi támogatásra van szükség. Így ugye a saját technikánkkal különböző kamerák, sportkamerák sisakokon, meg pálya különböző pontjaira elhelyezett telefonokkal föl tudunk rögzíteni olyan adathalmazt, amiből lehet kreálni egy viszonylag érdekes közvetítést. Így van, bár nem élő jelleggel, de egy utólag visszanézendő anyag formájában szerintem teljesen jó, hát ugye, és én elégedett vagyok. Aki mondjuk vagyok. Először nézi, és ugye úgy nézi, hogy nem teker bele, kvázi olyan, mint hogyha élő lenne, mert hát ugye le is van kommentálva az esemény, és feliratokkal ugyanúgy megvan csinálva, mint egy normál közvetítés, tehát azért nem kevés munkát öltünk bele abba, legalábbis személy szerint én, hogy úgy nézzen ki, hogy ténylegesen élő jelleg legyen az ez érdemleges legyen arra, hogy valaki megnézze. És ha már élő jelleg nekem erről, ugye az jutott eszembe, hogy mi egy jó hosszú ideig élő jelleggel rögzítettük a Sound Arénákat, tehát nekiálltunk a felvételnek, úgy beszéltünk, illetve úgy zenéltünk, mintha a műsor élő lenne, csak a sugárzása nem történt meg élőben. És tényleg nem tartom kizártnak, hogy egyszer az élő jellegű közvetítés egyszer ténylegesen élővé válik. Pont ezért, mert a Radio Show-val is kinőttük magunkat az élő, tényleges hát élő sugárzásra. A cél az lenne, tehát ahogy a technika fejlődik, ahogy mi is egyre több dologhoz jutunk hozzá, nem kizárt. De mondjuk jelenleg ezzel a felállással én elégedett vagyok. Igen, pont ezt akartam mondani én is, hogy elégedett vagyok azzal kapcsolatban, ahol tartunk, és főleg úgy, hogy már az első és a második között is érzek minőségi ugrást. Igen, mert tehát még visszatér, tehát ugyanúgy a gokártról beszélünk, ugye egyszer kipróbáltuk kezdjük a legelejénél. Tehát ugye volt olyan, amikor elmentünk gokártozni még a Budaringre, és már ott mind a ketten rendelkeztünk kamerával, csak mi kettőnknek volt sisakkamerája, és ugye úgy tettük fel a videót, figyelj, ezt be is tudom tenni igazából, így magunk mellé. Igen, annak egyébként most a napokban lesz 2 éve. Tehát ha úgy vesszük, akkor ez az egész őrület, ez akkor indult. Várjál, csak két évvel ezelőtt. Nem olyan egyszerű, hogy én azt csak úgy oda teszem, ahova akarom. Pedig volt már a példa. Hogy oda tettem, ahova akartam? Hát volt pár példa. Ja, ezúton is köszönjük a 100 kerek feliratkozást. Igen, mert ugyanis a héten elértük ezt a mérföldkövet. Nem indul el minden, amit én nem akarok. Hát az összes ne induljon el egyszerre. Ez egy meglehetősen szolid kérés. Igen, azóta mondjuk rengeteg tartalom kész. Igen, hál' Istennek azért látszik, hogy dolgozunk. Szezonnyitó. Pontosan 3 napja és 2 éve. Ha lehet ezt így ilyen sorrendben mondani, hogy ez a gokart verseny lezajlott a Budaringen. Hogy lehetek ekkora...
Azon a gépen akarom kéne nézni, tehát azt hittem, hogy csak a hangot akarod mutatni, bár nem értettem, hogy miért. Ugyanakkor nekem se esett le, hogy mi a TOSZ csinálsz, vagy nem csinálsz. Na jó, akkor megpróbálom a másik gépen. Hát tehát ugye lényegében, tehát mondom még egyszer, úgy mentünk el, hogy ugye baráti társaság, tehát az volt az a fő cél, hogy ugye baráti társaságunkkal gokártozzunk, tehát ott még nem is az volt a cél, hogy ez valaha fölkerüljön a csatornákra. De hát mivel... De ugye, hát bónusz tartalom. Szereztünk videókamerát, és hát úgy döntöttünk, hogy az nekünk tök jó. Így meg volt a felvétel, én összeillesztettem a kettőt, és hát abszolút... összeállt a futam, csak hát ugye semmi kommentár, semmi felirat, azt se tudtad, mi történik. Tehát egy ilyen nulladik próbálkozása volt. Igazából az se volt feliratozva, hogy melyikünk. Már akkoriban egyébként olyanokon gondolkoztunk, hogy hogyan lehetne egy adást kivitelezni egy gokart pályáról. És ez volt mindennek az alapja. Ez a nap. Ja, hát végül is. Na. Végül is miért ne? Tehát ugye maga a videó ugye így kezdődik, tehát a szürke sisakos voltál te, én a természetesen a festett sisakos. Így van, és akkor a kép nagyobb részében látunk egy versenyzőt, míg a kisebb részében egy másikat. Így ez volt a felállás. Igen. Szinte végig. És hát ma, tehát jó, beletekerek, tehát már lényegében jó, a rajtot megnézhetjük. És hát már itt ugye éreztük ezen, hogy egyébként ebben lenne potenciál arra, hogy ebből csináljunk bármiféle tartalmat. Why not? Ugye egy évvel később, 2017-ben, az tavaly volt, az év végén mentünk el gokártozni, de addigra meg már kicsit bővítettük a parkunkat annyiban, hogy kitettünk egy telefont. Illetőleg volt mögötte koncepciónak mondható dolog, hiszen terveztünk rá. Tehát akkor már nagy vonalakban felvázoltuk, hogy mire készülünk, illetve mit szeretnénk elérni ezekkel a tartalmakkal. Tehát akkor már megvolt, hogy mit akarunk csinálni. Így van. Most belemutatok ugye abba is, hogy az hogy mint festett. És természetesen utána meg egyre másra napi szinten jöttek az új ötletek, hogy hogy lehetne ezt még jobbá tenni. Ahon nem szaladok annyira előre. Na, szaladjál te sehova. Még egyébként van 32 percünk ebből a műsorból, ami rengeteg minden belefér. Itt már az Ázsia Centerben járunk. Ez a... Igen, és itt ez alatt már ugye kommentálás is van, és itt a régi Forma 1-es kiírásokat alkalmazva úgy döntöttük, hogy hát végül is megcsináljuk ilyen közvetítés jelleggel. Persze ez alapból nem volt... tervezve, hogy ez lesz. Nem, ez egy tök adhok ötlet volt, egyszer csak leültünk a mikrofon mögé, és kitaláltuk, hogy ezt így élő jelleggel végig kommentáljuk. Én már abból úgy gondolok, hogy tehát amikor ugye fölvettük az anyagot, nem gondoltuk, hogy ugye ebből egy ilyen közvetítési jellegűt akarunk csinálni. Tehát azt hittük, hogy csak így meg lesz a videóanyag, ugyanúgy föltesszük, és akkor jó, és akkor aki ennyi akarja megnézni, aki nem. Igen, de így folyamatában alakultak ki a dolgok. Igen, és hát ugye maga az egész versenystruktúra is ugye így volt fölépítve. Hát itt ugye volt kettő fejkamera és egy telefon, ami vett egy kanyart a pályából, illetőleg az eredményjelző kijelzőt. Igen, csak hát itt ugye még az volt a fő problémánk, hogy ugye nem minden eseményre tudtunk kamerát állítani, tehát lényegben csak azt lehetett látni, amit ugye te vagy én elszenvedtünk. Igen, viszont hát azért voltak ott rajtunk kívül is a csapatunkból jó néhányan, akiknél viszont történtek izgalmak, csak nem kerültek megörökítése. És akkor ugye ott jutottunk el arra a Speed Arena-s pontra, hogy szépen több embert megkértünk, akinek bármiféle kamerája volt, vagy ismerősi környezetben, az hozza el. Így is lett. Ennek következtében kettővel volt négy fejkamera. Igen, kettővel több fejkamera. És vagy három... Szereztünk még normál videókamerát. De hány kamerát tettünk ki? Három külső nézetünk. Három külső, ez két telefon és egy normál kamera, ami segített. Igen, és ugye abból van, ugye most jelenleg az SAGP sorozatunknak az első futamáról a kétféle videó. És ugye már a legelején, a legelső mutatott videónál már elkezdtünk azon gondolkozni, hogy jó lenne valami ebből, csak nem láttunk úgy se technikailag, sem úgy személyzetben, hogy ezt meg lehessen valósítani. Igen, most már elkezdtük tovább gondolni a dolgot, hogy hogy lehetne mégis megvalósítani. És mivel már nem akarok túl sokat erről az egészről, az egész gokártos dologról beszélni, még így záró akkordként annyit, hogy
ugye van itthon is jelenleg rengetegféle gokártos sorozat. Gondolok itt az amatőr gokárt bajnokságra, különböző gokárt pályák megcsinálják a gokárt bajnokságukat, akkor van hobbikárt kupa, én is részt vettem Endurance bajnokságon tavaly előtt. Sehol, semmelyik sorozatban nincsen hasonló jellegű összefoglaló se. Van, amikor föltöltögetnek összefoglalást, de az is úgy néz ki, hogy van mondjuk egy bizonyos jelenet sor, hogy valaki valakit megelőzi, csak ki van írva a név, ennyi. Tehát az se, hogy mondjuk a teljes futam meg lenne csinálva. Kb. Ez az első ilyen, amit így az ismerősi körömben, vagy bárhol, amit magyar gokárt látok, hogy tényleg közvetítési jelleggel van megcsinálva. És ezt azért és jó elmondani. És hogyha még valaki mondjuk ezt a formátumot ellopja, megcsinálja, vagy ő is utána gondol, hogy egyébként ezt itt tök jól lenne megcsinálni, engem nem érdekel, de legalább akkor miattuk az életet. Igen, és ezt innentől ugye el lehet könyvelni. Vagy hogyha megkeresnek minket az adott gokárt bajnokságokból, van az a pénz, amiért megcsináljuk. Vagy kiállunk velük. Nem járunk jól. Meg kiállunk velük egy versenybe. Azért mondom, hogy nem járunk jól. De nézettség... Én voltam abban a mezőnyben. De nézettséget hozna. Igen, az biztos. Úgyhogy ugye a gokártosról lényegében ennyit, illetőleg hát még egy utolsó zárójeles megjegyzésként a következőre nem kell már olyan sokat várni, és ha lehet, még több kamerát fogunk alkalmazni. Hát a vágásra kell majd várni, mint általában, de maga az esemény holnap lesz. Én mindig tudom, hogy ennek a végeredménye az megéri, és ez mindig egy jó móka. Hát ráadásul ugye a pálya is olyan lesz, amiért megérheti, hiszen egy elég elit pálya egy elit helyen. A lehető legjobb helyen, de szerintem egyelőre legyen ennyi elég az információ áradatból, és a többit azt mindenképpen meg fogjátok látni a YouTube csatornánkon, ami a youtube.com/soundarena címet viseli. Végre. Nem tudom egyébként, hogy miért kell ahhoz 100 feliratkozó, hogy átírhassd azt a rohadt krikszkrakszos channel nevet, ami ugye alapból generálódik, egy olyanra, amit ugye úgy is tudod, hogy azt akarod használni. Hát igen, ez például nem egy olyan rugalmas felhasználási elv, és szerintem mindenki utálja is, mint az. Igen. Tényleg. Ezt nem tudom szebben kifejezni. Igen, úgyhogy nagyon szépen köszönjük, hogy most már 100-an vagyunk. Mindenkinek, aki feliratkozott, annak egy nagyon nagy pacsi. Így van, és ennél nagyobb pacsit már csak az kap, aki ezek után feliratkozik. Így van, lehet szépen gyűjteni fogjuk a nullákat. Yeah, boy. Ha már lényegében ugye áttértünk a közösségi médiákról szépen a mi csatornánkra, majd az műsor utolsó pár percében úgy is akarunk beszélni pár fontos változásról a közeljövőben. De addig még nem tudom, hogy van-e bármi, amit az elmúlt hetedhez szeretné hozzáfűzni. Nincs. Egyébként az említetteknek köszönhetően nyugalomban telt. Elővettem a rollert, rám szabadult a tavasz, sőt nem is a tavasz, hanem a nyár szabadult rám. Egyből. Amúgy eljutottunk arra a pontra, hogy a kedvenc autós közlekedési módomat tudom alkalmazni, a mindkét oldalon tökik lecsavart ablakot. Oh my god, végre mindenki hallja, milyen zenét hallgatok. Végre megint mindenki hallja, milyen zenét hallgatsz. Hát emlékszem, hogy néha te is megjegyzést tettél arra, amikor mondjuk meglátogattalak, és már hallottad az utca végéről, hogy jövök. Elnézést. De vasárnap reggel mentünk az Aquaworldbe. Te még nem is volt hangos. Üvölt a Greyhound, vazeg. Az még nem volt hangos? Hát mihez képest? Mordorban más hangszinteket alkalmaz. Hát tudom 30-as hangerőre is rakni, hogy ne torzítson, akkor olyan jó 20 körül jártam. A gain meg ki van csavarva a csutkára. Úgy nem nehéz. Szegényben milyen nyomot hagyhattam, hogy még arra is emlékszik, hogy melyik zene szólt. Az megmaradt valamiért. Ki a tököm, és pont a Greyhoundot hallgatja, szerettem meg minden, de... Ja, hogy itt a Manci. Oké. Okay. Akkor menjünk. Közben Bucálka írja, hogy végre itt a tavasz, el sem hiszem. Hát én is nagyon vártam már, és még mindig olyan szkeptikusan állok hozzá. Tehát reggel még fölveszek vékonykabi, pulóver, póló, és egyébként tudom, hogy napközben már a póló is meleg. Hát nekem szerintem most nem volt 5 egyforma reggelem, ahol ugyanabban az öltözékben indultam volna meg dolgozni, illetve a közlekedési módokon is próbáltam változtatni. Valamelyik reggel szinte a teljes távot rollerrel tettem meg, és hát ugye még kellett a pulóver,
De úgy a Vajda Péter utca magasságában úgy döntöttem, hogy feladom, és nem ér meg egy még jobb megszédülést, mint amit addigra összegyűjtöttem a 20 perces rollerútból, és két megállóra fel kellett szállnom a villamosra. Én egy aktív rolleres voltam, amíg a rollerem nem adta meg magát, és tudom, miről beszélsz, mert ugye eléggé nehéz megtalálni azt az egyensúlyt, hogy most mi legyen a fontos. Az, hogy gyorsabban elérjél A-ból B-be, ellenben ugye több erőkifejtés, megizzadás, büdös leszel, mint az állat. Ez nem kifejezés. Vagy ugye nem tudsz mindent olyan gyorsan elintézni, ahogy akarsz, ellenben úgy öltözöl fel, ahogy akarsz. Megvan az a felhasználási mód, amikor viszont hátrányodra van, tehát például olyan járművre elég bajosan szállsz fel vele, zárójel, anélkül, hogy össze ne csuknád, ami mondjuk alapjáraton tele van. Tehát például 4-es, 6-os, én nem tudok szerintem olyan napszakot mondani, ahova felférnél. De, fölfér. Fölfér? Igen. Délután csúcsidőben is, tehát abszolút meg lehet találni azokat a helyeket, meg ha... Tehát én általában csak akkor csuktam össze a rolleremet, amikor olyan szint... Hát akkor se. Akkor se. Amikor olyan szintű volt a tömeg, hogy... már te érezted magad kellemetlenül. Igen. De nem is azért, mert én akkor is bezártam volna, ha ezért bokák hullanak a világon. Körülötted tehát... mindenki fehér cipőben volt, és hát nem kéne összeveretni magad. Zákson. Tehát csak ilyen esetben csuktam össze, és már megvoltak különböző járműveken azok a fix helyek, ahol nagyon gyönyörűen be lehetett volna állni vele. Volt, ahol kifejezetten már csak oda szálltam föl, tehát villamosokon is, ahol el tudom súvasztani oldalra, hogy tényleg igen, a kutyát ne zavarjon. Csak odáig el is kell levickélni. Igen, és egyébként a különböző házirendekben nem találok olyan passzust, hogy a rollereket össze kéne csukni. Nincsen egyébként az utazási feltételek között ilyen és a BKK-nál sem. Nem kerékpár, ezért ugye szállítható, úgyhogy fuck this. Így van. Tehát nem viszel több helyet annál, mint mondjuk egy nagyobb kézipodgyász, vagy bármekkora kézipodgyász. Hát, hogy beszéljünk akár egy babakocsiról, mert hát ugye az is szállítható a legtöbb járművön, és hát ugye azt se kell összecsukni gyerekestül, tehát így van. Nyugodtan tárolható. Ezt nagyon szépen el lehet csúvasztani a fal mentén, hogyha pont oda tudsz állni a buszon, ahol a kialakított karán van, ahol lehet átcsorogni. Ha ott se, akkor mondjuk ha leülsz ülőhely alá be tudod csúsztatni úgy, hogy támaszkodol a kormányra. Igen, igen. Tehát ezt is meg lehet oldani villamosokon, metróülés alá nagyon gyönyörűen befér, tehát az hibátlan. Én már rutinosan használom ezt, tehát bármiféle tanácska, hogy melyik járműben hova kell rakni, kérdez. Villámgyorsan rájön az ember. Egyébként kicsit visszakanyarodva arra, hogy mikor veszed igazán nagy hasznát annak, hogy rollerrel vagy, milyen felhasználási módban célszerű rollerrel közlekedni, én azt mondanám, hogy a nagy gyaloglási távokat kell vele áthidalni kizárólag. Tehát ahol tudsz, ott menjél busszal vagy bármi mással, de ahol mondjuk gyalogolni kell, ott villámgyorsan rövidítesz rollerra. Még ezt is megcáfolnám. Tehát mondjuk én sem véletlenül indultam meg rollerrel teljes távra. Tudsz kiváltani különböző járműveket is azzal, hogy ugye rolleren teszed meg az adott szakaszt. És ebből egyébként a közeljövőben, ha akarsz, nyugodtan csináltunk akár challenge-et is. Ide mert tehát én többször tapasztaltam a belvárosban, értsd, Bajcsi Zsilinszki, Deák tér környéke, Margit híd, hogy amikor elindulok, és mondjuk lekésem a buszt, és látom, hogy ott megy előttem a busz, mondom, jó, hát az jó, szevasz, akkor rollerezzük le a távot. Van, hogy ugyanúgy megérkezek a célpontra, ahol le akartam szállni, és még látótávolságban van, de nem egyszer volt az is, hogy mögöttem jött már a busz. Tehát ergo lassabb az, hogy a busz is tötymörög a forgalomban, van rengeteg olyan lámpa Budapesten, ami úgy megfogja a buszt, hogy te igazából gyalog is el tudsz mellette menni. Igaz. És egyszerűen ugye ezeket kifigyelve még az adott ugyanazon az útvonalon is meg tudod előzni, vagy legalábbis pariban lenni vele, akár teljesen a célpontodig. Ez így van, és erre a legjobb példa az, hogy... Tehát buszt ki tudsz vele váltani, kötött pályát kevésbé. Pont a kötött pályát akarom pedig mondani, hiszen amikor elindultam
ez tegnap reggel volt, rollerrel dolgozni, és azt a trollit nem sikerült még látótávolságban se elcsípnem, amit megnéztem a futáron, hogy mikor jönne, és abból a felindulás 6 perc, hülye vagy, elindulok rollerra. Megérkeztem a stadionokhoz, láttam, hogy hát így sehol nincsen a villamos, hát most már azért csak megpróbálok megindulni a Népliget irányába, a teljes távot megcélozva ezzel, és 3 megálló múlva ért utol a villamos, de úgy, hogy csak a gyalogos lámpa pirosra váltása miatt nem értem volna amúgy el. Uh-huh. De ott még nem is terveztem, egy megálló múlva döntöttem, úgyhogy hú, igen, oké, satnya vagyok, felszállok, nem érdekel, majd legközelebb. Try again. Igen, tehát mondjuk egy 4-es-6-os körutat is még le lehet birkózni rollerre. Az biztos, hogy le lehet. Már csak azért is, mert sűrűn vannak a megállók, és hát azért a gyalogosoknak is többnyire akkor van zöld, amikor pont arra a szakaszra érsz, tehát nem szoktál megállni. Egyébként egy 4-es-6-os kiflit azt meg lehetne challenge-elni rollerral. Tehát egy Szél Kálmán kötőjel déli végállomás. Sok. Hogy értve? Tehát, hogy ugyanúgy a kötött pályát követed, vagy lerövidíted Budán? Meg lehet nézni egyiket is, másikat is, és mondjuk szintidőt tippeltetni. De én elsősorban arra lennék kíváncsi, hogy a teljes vonalon mondjuk egy Szél Kálmán tél Móri Zsigmond körtér mennyi idő alatt van meg rollerral a villamos pályát követve. Van néhány hátulütője, ami miatt biztos, hogy a villamos a jobb döntés. Például gondolok itt ilyen Boráros térre, ahol ugye elég hülyén van megoldva, hogy följuss el a jó, hídra. Jó, hát ott lépcsőzni kell, igen. De rövidebb szakaszokon biztos, hogy beválik. Tehát, hogyha mondjuk csak a pesti részt mondod, hogy Jászai-Maritól... Mester utca Jászai-Maritér. Mondhatjuk azt, mert abból még úgy kihagyható az ilyen akadálypályás rész. Én jelenleg azt tippelném, hogy az is villamos lenne a győztes befutóként. Jó, de egy Blaha Nyugati vagy egy Blaha Jászai ott szinte biztos, hogy a rollernek van létjogosultsága. Vagy ha még rövidebb szakaszt mondok, egy Blaha Corvin negyed, amit én előszeretettel sétálok egyébként le, mert én föl nem szállok. Az lehet, hogy roller, az biztos, hogy roller. Mert ott ugye Rákocinál ugye ő még megáll. Tehát ha létezik tipikusan az az ember, aki a belvárosban éli a munkaidejét, és mászkálnia kell ide-oda, nem akarok újra mutogatni, akkor annak a roller a legjobb választás, és egy csomó közlekedési módot ki lehet vele váltani ilyen néhány megálló erejéig. Igen, mert ugye tempóban a kerékpár jobb, viszont azt lekötni, otthagyni bárhol... Aha, annak is megvan a macerája, persze. Pláne ma, hogy lefotóztam egy kerékpáros, te... Hát, csezd meg ezt, akkor is behúzom. Ezt valahogy keresd meg, mert ez mindenképpen megér egy misét. A kerékpáron nekem még annyit, hogy nekiálltam rendbe vágni a sajátomat, és én úgy döntöttem, hogy a tömörgumi lesz a megfejtés. Mégpedig hát a tavalyi szezonvégi két defektből okulva, ugyanis egyszerűen én, mint olyan ember, aki általában időre megyek helyekre, így nem fér bele, hogy defekt miatt álljak. Szóval itt meg mi történik ezen a kijelzőn, képernyőn, akármi. Don't worry, oldom. Jávol. Pillanatokon belül előkeresünk egy olyan képet, ami garantáltan a retinátokba ég. Tehát ez ha nem az emberi hülyeségnek a ne továbbja, akkor semminek. Tehát maradjunk annyiban, hogy mi szóltunk. Nyisd meg. És akkor tessék szíves lenni kapaszkodni, és ezt így tüzetesebben megnézni, hogy mire gondolt a költő, aki ezt kivitelezte. Hol a hiba a képen? És ha igen, akkor miért? A helyes megfejtéseket várjuk a csetünkön. Krieger barátunk, aki már a zenés műsorra készül itt lelkiekben, konkrétan sír. Én nem itt. Ha van ilyen hülye, akkor az miért? Meg mire gondolt? Mert tehát így alapból megláttam, és így mondom, nem értem a költő, mire gondolt itt. Tehát, hogy... Az elgondolás egyik része az jó, ugye, az, hogy a kerék, a küllők között vezetjük át az árat, meg a vázon, meg minden, de ami utána történik. Azt megemlegetjük. Mondjuk abból alapból
induljunk ki, hogy ezeket az oszlopokat önmagában is nagyon sok helyen ki lehet húzni a földből, de itt nem is nagyon szükséges, mert a kerékpár súlyánál fogva... Kérjük, tegyék meg tétjeiket, hogy az oszlop tűnik el hamarabb, vagy a bringa. Meg egyébként így az I love my bike-ot ilyen bánásmód mellett én nem vagyok képes értelmezni, ami ott a csengőn olvasható. Jaj, tényleg, ezt nem is néztem. Tehát ez egy szemenszedett hazugság, de arra úgy. Mert ha még azt mondom, hogy a robogót köt ki hasonló stílusa, azt mondom talán oké, mert azt nem feltétlenül akarná az ember emelgetni. De egy kerékpárról beszélünk, amit egyébként vára kapva, akár a hetedikig is nagyon könnyű felcipelni, ahogy ezt régebben rengetegszer megpróbáltam. Aztán rájöttél, hogy van lift. Nem, azt tudtam, hogy van lift, csak a lift nem tudta mindig, hogy működjön. Világos. Úgyhogy ebből kiindulva lehet, hogy a bicikli jó megoldás, csak nem biztos, hogy te használod a saját biciklidet. Igen, csak kérdés, hogy meddig jó megoldás a bicikli, amit így zársz le. Igen. Úgyhogy ebből a szempontból tényleg a roller az egyik legjobb megoldás, hiszen azt tényleg tudod BKV-n is szállítani mindenféle probléma nélkül. Nem kell lezárni. A legrosszabb, amit muszáj vele tenni, az az összecsukás az említett helyzetekben. Ha kell. De alapvetően én se szeretem összecsukni. Az egyik az az, hogy utána nagyon nehéz az enyémet úgy összerakni, hogy utána stabil maradjon. Mert van egy csavar, amit mindig meg kell feszíteni, és utána ezt a záró nyelvecskét, ezt vagy teli izomból kézzel megnyomni, és utána fáj a tenyerem, vagy cipővel rátehénkedni, és ez megint macera, mert koszos lehet, meg mit tudom én. Úgyhogy nyitva szeretem tudni. Én is legtöbbször, bár az enyém az egyszerűbb, mert nálam ugye csak egy ilyen kihúzós kis záracska vagy csapocska tartja az egészet, tehát nem kell csavargatni semmi, szépen összecsukja magát. Viszont nem mozog a kormány a talphoz képest? Nem. Mert az engem baromira tud zavarni, amikor így menet közben így egy idő után kinyílik. Ez nem nyílik attól, ki, mert ugye meg. Ez egy másik lyukba bele issza magát. Úgyhogy ez nincsen különösebb problémája. Egyébként rengetegszer szoktam azt mondani a 4-es metrónál, hogy sajnos nem tudom összecsukni. Mert semmelyik járművön nem szólnak, de a 4-es metróhoz lemész, ott egyből, azt jó lenne összecsukni. Jó lenne. Majd összecsukom, ha a kocsiba másképp nem fér el. Adjam a hülyeséggel. Úgyhogy nem tudom, hogy az mivel különb járat, mint az összes többi, meg miért kell ennyire óvni, és miért tennék benne kárt egy kinyitott rollerrel, amire alapból nem szállok rá, mert nem vagyok hülye, hogy lent rollerezzek. Hát igen. Engem még nem szóltak meg ilyen miatt, de egyébként már várom, hogy mikor fognak belém kötni, és így elő fogom adni, hogy így nem. Hívjál ide valakit, aki mutat nekem egy olyan passzust bármiben, ahol megmondják, hogy ezt össze kell csukni itt, meg itt, meg itt. És ott jól lenne összecsukni. Egyszer még a határúton üvöltöttek utána, hogy te rolleres, lent ne rollerezzél. Mondom, láttál erre bármikor precedens? Nem fogok. Kb. Igen, tehát azért tudjuk már, hogy de utána bűvöltött. Tehát konkrétan az egész határút attól zengett, hogy úgy döntött, hogy nekem hozzám kell szólnia. Mindegy. Őrület. Na mindegy, tényleg kíváncsian várom, hogy mikor kötnek belém, mert hát most azért így én is aktívabban rollerezek. És megvan erre az esély. Pontosan. Na, hát ezt a rolleres témát, meg kerékpáros témát is, hát azt hittük, hogy kimaxoltuk, és akkor találkoztunk ezzel a képpel, amit az előbb mutattunk, de ez Trash of Pest, tehát erre nem tudok mit mondani. Igen. De ez még nem lett volna elég, még nem is egy drága zárral, hanem egy ilyen igénytelen minden 100 forint boltja portékával. Igen, és hát a páromnak is átküldtem, és hát így... ecsetelgettem, hogy ezzel egyébként mit lehet kezdeni, tehát hogyha kocsival vagy leemeled, bedobod, otthon levágod. Tehát ez az abszolút semmi ellenállásban nem ütközöl, platóra földobod, főleg, hogyha környéken lomtanítás van, még lehet elő is fordulhat. Igen. Úgyhogy én nem lennék benne biztos, hogy ezt nagyon így kéne lekötni, de hát mit értek én hozzá? Lekötelezni. De apropó, ha még itt a városnál járunk, ma pont belefutottam abba. Valaki beszélgetett pont egy parkolőrrel, mert kapott egy szép kerékbilincset, és hát úgy levételezésre került a sor, és csak így elcsíptem egy ilyen parkolási trükköt, amit egyébként a parkolőr mondott, hogy mit szoktak alkalmazni egyébként emberek, és így belegondoltam, hogy egyébként ja. Tehát vannak olyanok, akik úgy hagyják ott az autót, hogy nem fizet parkoló
jegyet, esetleg mondjuk látja, hogy a közelben ólálkodik Mr. Eleanor, oda jön, megbünteti az autódat, 5 percen belül kiváltasz egy parkolójegyet, 200 forintért, majd a parkolójegyet nem teszed ki a kocsidba, hanem magadnál tartod. És ha már rajta van egy büntetés, aznap nem fog még egyet kapni, ergo 200 forintért ott parkolsz egész nap, ahol akarsz. Mert hogyha ugye 5 percen belül egy jegyet bemutatsz a parkolóirodánál, akkor ugye a büntetésed az nyista. Én már többször jártam így futárkodás közben, igaz, ott tényleg 5 percen belül visszaértem az autóhoz, ahol a hiéna már ott hagyta a csomagját, és így utána még így sétálgattam, utána gondoltam, hogy az meg tényleg. És ha van valakinek ideje kivárni azt, mire odaér a parkolóőr, rárakja minden. Hát vagy olyan helyen teszed le, ahol rálátsz, vagy mit tudom, csak olyan boltba mész be, látod, hogy oh, jó, akkor utána hát szépen ráteszed. Jó, hülyeség csak erre játszani, meg hát ki tudja, lehet, hogy egy olyan helyen teszed le az autót, ahol 2 órán keresztül nem fogsz látni embert, aki büntető jelleggel érkezne a személygép járművethez. De, ha hogyha nagyon ilyen sűrű területen van, nem egy rossz opció. Azt kell, hogy mondjam. Nem akarunk tanácsokat osztogatni. Nem buzítok senkit, én se fogom ezt tenni, mert alapból nem szeretem, hogyha megbüntetnek. Meg utána azért ennek az utána járása is, hogy bemész, bemutatod. Igen. De ettől függetlenül kemény, hogy a rendszer így kijátszható egy ilyen egyszerű trükkel. A kis kapukat szeretjük. Felfedni. Igen. Ez egy oknyomozó szekció. Én annak vagyok a híva, hogy inkább megkeresem Budapestnek az ingyenesen parkolható helyeit, és akkor onnan megyek tovább rollerrel. Ebben minden benne volt. Tehát ez all inclusive. Ez az egész témánkat lefedje a mai napon. Igen, tehát ezzel ki van húzva méregfogat. De azért érdemes utána számogatni mindenféle lehetőségnek. Ne próbálják ki otthon. Don't try this at home. Hát otthon miért is? Otthon nem kell fizetnem parkolást. Így van. Na viszont ígértünk kis csevejt arról is, hogy miféle változtatásokra készülünk, ha már így az adás utolsó néhány perce az így elérkezett. Yes. Legalábbis a talk show műsornak. Igen, és hát minimálisan szeretnénk átstruktúrálni a Soundarénak különböző közvetítési módszereit. Ugyanis eddig úgy volt, meg még a mai nap is úgy lesz, hogy ugye 18.30-tól 19.30-ig ugye mi itt beszélgettünk mindenféléről, holott vendéggel, holott vendég nélkül. És hát ugye ezt a formátumot a közeljövőben se szeretnénk elhanyagolni. Sőt. Igen. És ugye ezután szoktunk tartani egy fél órás szünetet, vagy éppen amennyi marad, hogy 8 órától 10-ig meg azt a műsort tudjuk nektek prezentálni, ahol mi zenélgetünk, top 5-öt hozunk, vendégek jönnek zenélni, mármint, hogy ugye adásonként általában egy, és azt tart egészen 10-ig, tehát lényegében úgy oldottuk meg eddig a pénteki napjainkat, hogy 2 külön időben, 2 külön platformon streameltünk 4 órán belül. Igen. És amíg ehhez hozzáveszünk azt is, hogy ugye közben az audio megy a Dance FM-en, tehát lényegében 3 platformon. Igen. És hát ezt szeretnénk valamilyen szinten egyszerűbbé tenni. És hát ugye héten többször is beszélgettünk erről, hogy mi lehetne erre a legjobb megoldás, úgyhogy igazából egyiket se kelljen feladni, mert úgy érezzük, hogy legalábbis én személy szerint, hogy a beszélgetősben fölfele még millió ráció van. Tehát minél több érdekes témát hozni, minél több érdekes embert megszólaltatni, veletek kommunikálni, mert hát ugye eddig is volt már olyan, hogy itt különféle üzeneteket kaptunk itt a chatünkön tőletek, és jó volt azokra is válaszolni. Úgyhogy ezt szeretném mindenképpen megtartani, viszont más jelleggel. Hát annyiból más jelleggel, hogy több teret fogunk engedni ennek a platformnak, és hát nem mondhatom azt, hogy elsorvasztanánk a zenei oldalát a dolognak, hiszen ugyanúgy szükségünk van rá, arra az oldalára van szükségünk egy kicsit másképpen. Igen, tehát lényegében a talk show marad úgy, ahogy van, csak 18 órai kezdettel.
Tehát 18 órakor kezdünk, és 7-ig, vagy akár esetenként, ha nagyon benne vagyunk témába, nem vagyunk időhöz kötve, 7:30, 8:00, másnap reggel 6:00. Tehát igazából nincsen határa, amiben belennénk itt skatujázva. Viszont az, tehát azokon a napokon, amikor talk show van, csak beszélgetünk. Így van, tehát nagyjából úgy lehetne elképzelni egy ilyen dolgot, hogy mondjuk most lehet, hogy ezt így adhok találjuk ki, hogy minden pénteken ott lesz a talk show, de a hónap utolsó péntekén igen, lesz erre egy rádió show. Hogy lesz egy zenés műsor, viszont az 6-tól... Igen, tehát aznap ugye nem lesz talk show értelemszerűen, igen, hanem egy jobban oda tett rádió show. 6-tól 10-ig egy 4 órás zenei műsor, ahol zenél Szabeko Junior, zenél Maniac, és zenél mondjuk 2, esetleg 3 vendég is, tehát hogy több vendéget hívunk egy-egy alkalomra, mint ahogy volt a szülinapi bulink a Level 9, amikor itt voltunk 9-10, már a franchise számolta a végén. Igen, hát egy kicsikét kisebb kivitelben, de ugyanígy néznek ki a dolog. És akkor ebből csinálnánk havi egyet, akár többféle műfajjal, akár mondjuk műfaj specifikusan egy évben 12-t, vagy ahogy kijön, és hogyha mondjuk látjuk, hogy erre nagyon szükség van, még mindig lehet sűríteni, de egyelőre szeretnénk ezt a havi egyet tartani. Tulajdonképpen ezeket is lehet tematizálni, tehát ennek megfelelően szervezni a vendégeket például, ennek megfelelően összeállítani a szettjeinket, a beszélgetés részét ennek megfelelően alakítani. Hát nem lesz nagyon beszélgetős része. Persze, megszólaltatunk mindenkit, ahogy tudjuk, minél több ember van itt a stúdióban, annál érdekesebb a hangulat. Igen, gyakorlatilag most a rádiósónk az úgy néz ki, hogy mindig van egy pici talk show benne, mert előveszik igen, azért a köznapi témákat. De ebben az új 4 órás zenei műsorban nem hiszem, hogy lenne egy konkrétan téma, amit kitárgyalnánk. Igazából csak ugye... beszélgetünk azokkal, akik itt vannak egy pár szót, majd belecsapnak a lecsóba, nem feltétlenül 1 órát, de mondjuk ilyen 40 percet, 50-et. Igen, már csak azért is, mert ha már azt mondjuk, hogy a Radio Show-ban a zenei lesz a főszerep, akkor ezt a főszerepet még jobban ki lehet tágítani. És hát ugye élő kamerás stream, ahogy az illik, ugyanúgy hozzászólási lehetőségekkel, buzdításokkal, és ki tudja, lehet, hogy úgy érkezel ide hallgatóként, hogy mondjuk a kis Gézának a rajongói táborából jössz, ő ide jön zenélni, viszont meghallod, hogy a Szabó Peti, ő is oda teszi magát, és onnantól kezdve lehet, hogy a Szabó Petit is szereted. Pontosan, és így ezt így lehet a végtelenségig folytatni. Én azt gondolom, hogy ha külön-külön tesszük bele az energiáinkat a formátumokba, az előbb felsorolt rend szerint, úgy nagyobb dolgokat leszünk képesek végrehajtani veletek. Igen. És hogy ez platformilag mit fog hozni, tehát hogy most maradunk a talk show-val a Twitch-en, a zenés műsorral maradunk a YouTube-on, nem ígérem ezt, hogy így maradunk, megnézzünk minden alternatívát, ami itt nekünk lehetőségre szolgál. Most az adás előtt néztem utána én is egy-két dolognak, hogy hogy lehetne akár azt megoldani, hogy egyszerre több helyen is menjen a stream, tehát tegyük föl Twitch-en és YouTube-on egyszerre. Ez lesz az egyik legizgalmasabb része ennek. Úgyhogy a rendnek. Ha ez a rendszer működik, amit valószínűleg ki fogunk valamikor próbálni, akkor még az se kizárt, hogy akár azt a szolgáltatást előfizetjük úgy, hogy egyéb feature-ök is megjelenjenek többféle platformmal, és lehet, hogy több helyen kaptok meg minket. Így van, kinek mi a kényelmes, ezt még kidolgozzuk a következő napokban, így nagy vonalakban ezek a változások várhatóak a műsorainkat illetően, de hát ugye a Sound Arena, marad, ettől függetlenül, és nyomjuk tovább. Úgyhogy nagyon nagy izgalmak elé nézünk ezzel együtt is, illetve hát a holnapi Speed Arénával, meg főleg, amit én mocskosul várok. Most, ahogy mondjuk így előnézem a naptárat, hogyha mondjuk, tehát ma utolsó ilyen műsorként ezt ugye megtartjuk, hogy kétféle, akkor lehet, hogy már 2 hét múlva kéne egy nagyobb zenés műsor, nem így tudom, van, hogy azt le tudjuk-e szervezni, tehát azt még nem feltétlenül ígérem, de... Én azt mondom, hogy megkíséreljük mindenképpen tartani ezt a rendet, tehát jövő héten lesz Szerencsére azért így az ismerősi környezetben, meg már az eddigi nálunk lévő vendégekből van egy olyan kör, aki igazából bármikor rávehető ilyenre, és igyekszünk valahogy összehozni.
Így van, úgyhogy megkíséreljük, ezt tudjuk mondani, és hát kövessetek bennünket nyomon az összes létező közösségi média és ilyen platformokon, hogy értesüljetek mielőbb ezekről a dolgokról. Ami egyébként nagyon fontos, hogy attól függően, hogy nektek hogy tetszik, milyen véleményetek van róla az egészről, nyugodtan, sőt, kérünk titeket, hogy írjátok meg nekünk, mert mi látjuk ebből, hogy most akkor nektek melyik tetszett jobban, az, hogy mondjuk egy nap csináltunk mindent, vagy nektek is kényelmesebb az, hogyha mondjuk így tematizálva időnként, vagy mondjuk sűríteni szeretnétek a zenés műsorokat, és akkor azt mondjátok, hogy legyen felváltva, vagy egyik héten talk show, egyik héten zenés. Az is kivitelezhető, hogyha úgy van rá igény, csak akkor jelezzétek, hogy van rá igény. Így van, hiszen elvégre nektek csináljuk a műsorainkat, és kíváncsiak vagyunk rá, hogy nektek hogy lenne ez kényelmes és szórakoztató a továbbiakban. Így van, úgyhogy megéri azért mindenféle platformokra feliratkozni, tehát a youtube.com/soundtrainer, úristen, de jó kimondani. Elnebőg magad. nem éreztem bírom. youtube.com/soundtrainer. Így van, tehát youtube.com/soundtrainer. Ezen a felületen fogod egyébként nézni és hallgatni a Sound Arena Radio Show-t 20 órai kezdettel. Köszönöm. Legalábbis remélhetőleg. Én itt leszek, a Maniac lehet, hogy valahol majd kiheveri a mindent is. Ezen felül egyébként a facebook.com/soundarénát tudom még jó szívvel ajánlani, ahol tényleg minden ilyesmiről értesültök majd első, második és sokadik kézből. Én még bírom, semmi probléma. Úgyhogy erre is nyomjatok egy tetszik gombot, és figyeljetek rá oda nagyon. Van nekünk ezen felül egy Instagram profilunk, ez pedig a soundarena.radioshow felhasználó néven üzemel, és ott is szoktunk mindenféle kis sztorikat, meg képeket megosztani, erre is iratkozzatok fel, illetve kövessetek. Most már adásból kivágott részeket is, hisz látjuk, hogy nagyon tetszik nektek, hogyha egy-egy ilyen pillanatot megragadunk, és kiteszünk is. A Baki Parádé az mindig népszerű, úgyhogy ezt tartjuk is, tehát soundarena.radioshow, így kell bennünket az Instagramon keresni. Azt nem tudom ígérni, hogy nem lesz Baki Parádénk, mert sajnos nem olyan emberek vagyunk, akiknek minden elsőre sikerül. Pontosan. Úgyhogy ezek várhatók a közeljövőben. Én nagyon izgatottan nézek ezeknek az időknek az elébe, és ahogy mondtuk, várjuk sok szeretettel a visszajelzéseteket mindennel kapcsolatban. Igen, mert számukra az tényleg nagyon fontos, hiszen nem magunknak szeretnénk a műsort csinálni, hanem nektek. Így van, úgyhogy az említett elérhetőségek bármelyikén megtaláltok bennünket a nap 29 órájában, ezzel semmi probléma nincs az ég egy ott a világon. Vasutas. Pont most olvastam a héten, hogy tavaly 3,5 óra volt a MÁV késése, úgyhogy végül is, ha 29 óra lenne egy nap, talán behoznátok. Erre egy másik kolléga tud válaszolni ott a sarokban. Igen. Nem nyilatkozik. Köszönöm. Ő nem nyilatkozik, ő valami egész más fog csinálni, mégpedig a Sound Arena Radio Show-ban, amit egyébként 20 órától kezdünk a YouTube csatornánkon. Igen, mert lesz egy utolsó átállásunk. Így van, youtube.com/soundarena, tehát 26 perc múlva találkozunk ezen a platformon. Tényleg nem menjetek nagyon messzire, hiszen ez már mindjárt itt van. Úgyhogy nekünk nincs is más hátra, mint hogy megköszönjük a Talk Show nevében a megtisztelő figyelmet, és menjünk tovább egy olyan műsorral, ahol a zenéje lesz a főszerep 8 órai kezdettel a youtube.com/soundarénán. Nem menjetek messzire!